Most az ikrek csillagjegyről lesz szó. Az ikreknek nagyon fontos a kommunikáció, a gondolkodás, az emberi kapcsolatok, nagyon kíváncsiak és szeretnének mindent megismerni. Ez egy változó jegy, és a levegő eleméhez kapcsolódik. Ugye a külvilágban a levegő is ugye az élethez kell, tehát nem is létezhetnénk nélküle, mindenhez ő is kapcsolódik. A változó jegy pedig arra utal, hogy könnyen és gyorsan tud változtatni a dolgokon, és nagyon jó az alkalmazkodó képessége. A tüdő, mint szerv is ide kapcsolódik. Ugye belégzés, meghallgatom a másikat, kilégzés, elmondom a magamét. Nagyon fontos az ikrek számára a tudás megszerzése, mert tudja, hogy csak ez változtat a dolgokon. Tehát például, ha tanulok valamit, azáltal én többé válok, én több leszek, az hozzám ad. De ha nem fejlesztem magamat, akkor mondjuk ugyanolyan maradok, mint 20 évvel ezelőtt. A tudás szimbóluma az alma és a dió. Az ikrek poláris párja a nyilas. Tehát a feladat, hogy ezt a begyűjtött tudást szintézisbe hozza, és mint egy magas tudásként működtesse, tehát, hogy a fától meglássa az erdőt.